Van egy nap, ami rólad szól, s nincs igazolás, ha hiányzol. Mert lehetsz te deszkás, bringás vagy kerekes székes. Gurulhatsz görkorin, rolleren, itt minden lehetséges. Egyek vagyunk, hiszen a kerék a lényeg. Kézzel vagy lábbal hajtasz, itt mindegy. Csak érezd ott legbelül. Mindegy, hogy állsz vagy ülsz, mert itt minden tekergő, várost át, keresztbe, hosszába szelő egyenlő. Most a lelkedet szólítom, mert a lényeden van a hangsúly. Hova tartozol, itt ez már nem fajsúly kérdése. Csak gyere, és csatlakozz, s hagyd, hogy minden, mi örömet okoz, átjárja a szívedet. Mert mindenkinek jár a tisztelet!